Szinte egyikféle húsból sem volt hiány ebben a nyíregyházi üzletben a korábbi felvételek készítése idején. A múlt héten ugyanakkor sok helyen találkozhattak a vásárlók hiányos pultokkal. Jellemzően a csirkehúsból alakult ki hiány, ami nem is csoda, hiszen 4-5-szörösére növekedett a kereslet egy átlagos naphoz képest, így az általunk megkérdezett kereskedő sem tudta mindig megfelelően kiszolgálni a vevői igényeket. Ezt a baromfi vágóhíd beszállítón nem tudta produkálni. A következő szállításra ő is kénytelen volt árat emelni, egy olyan 20%-os áremelésre eszközölt szerdára. A pótlást a viszonteladótól tudtam pótolni. Ő náluk lényegesen nagyobb áremelés következett be, mert helyek közel az előhűtött csirkét ugyanannyiért produkálták, mint a vágóhidak, de én mindig törekedtem közvetlen kapcsolatot a vágóhidról megteremteni. A pótlás miatti kialakult nálam is a baromfiba egy 20%-tól lényegesebb árnövekedés. Nem volt ritka az elmúlt napokban a kilónkénti közel 3000 forintos csirkeboltokban. A sertéshús is sok helyen drágult, bár az általunk megkeresett üzletben ez nem következett be, mivel a beszállítóik nem emeltek árat, ahogy a marha húsé is maradt a régi szinten. A tulajdonos szerint a felvásárlási dömping már lecsengőben van, rövid időn belül pedig a vágóhidak és a viszonteladók is visszaállnak a régi árakra. Az ellátás már folyamatos. Mostantól se sertésben, mert sertésben is volt hiány, tehát úgy, hogy mondjuk kedden 10 órakor bejöttél volna, nem tudsz venni mondjuk bizonyos termékeket, tehát elfogyott, de ez a hétvégére normalizálódott, most meg csirkéből szerintem már teljes értékűen normalizálódott, tehát ellátási hiány már nincs. Most az árakkal kell még küzdeni, szerintem az egy-két hét és visszakompenzálódik. A Világgazdaság közben azt írja, az elmúlt napokban csökkent az élő sertés átvételi ára, amely az afrikai sertéspestis miatt korábban csúcsokat döntött. A lap szerint az élő sertés jelenlegi felvásárlási ára kilónként 520-550 forint, ami a korábbi csúcshoz képest jelentős 20-30 forintos visszaesés. De a piaci szereplők úgy vélik, ez már jónak számít és segíti a termelőket, akik korábban 8-9 hónapon keresztül akár 100 forinttal is az önköltségi ár alatt voltak kénytelenek eladni az élő sertést.